Nos, nos, nos. Hát szép jó estét kívánok. Ez itt a hangulatzene csatorna, és ezért most itt ilyen jazzes hangulatzenés játék folyik. Ez itt a fekete szomorú macskanyomozó fickó. Jajjánák! Aki nyomozza, hogy miért akasztotta föl magát állítólag, de valójában nem, ez a hiúz csávó, erre emlékszem. Érdemes ezekkel azért néha játszani, hogy az ember emlékezzen, hogy mi a sztori, úgy érzem. Úgyhogy... na, hát onnét folytatjuk, hogy visszanéztem a vodot, hogy honnét folytatjuk. Úgyhogy konkrétan ezzel az előnnyel fogok én ma este indulni. Mégpedig azt mondtuk, hogy voltak valami öltöző szekrények, amiket föl lehetett volna nyitni a legutóbb. Beszéltünk ennek az öngyi boxoló embernek a lányával. Meg még egy csomó mindenkivel, de legutóbb a lányával beszéltük. Hát így, ilyesmi. Úgyhogy lássuk, hogy mit mond a játék. És... kicsit még várhattunk volna, úgy érzem. Hello, Bizdi! Szia, szia! Na, hajrá, hajrá! Ügyesen, ügyesen! De jó a hangulat ennek a játéknak. Azt a... Minden esetre... Hát hogy áll az a nyakkendő, kérem? Javítsuk már meg. Haló? Melyik a nyakkendő megjavító gomb? Hát kikérem magunknak, hogy nézzünk már ki? Hát nem. Próbálom rázni, hogy aha, de hat rá, csak nem úgy, ahogy akarom. Hát... az emberekkel is előfordul, hogy az ember nem úgy hat rájuk, ahogy akar. Na, hol voltak azok az öltöző szekrények? Itt hátul talán, vagy valami? Jó, nem baj, nem fogjuk látni. A King Kongnak nem szólunk be, úgy csinálunk, mintha nem is oda jönnénk, vagy mintha észre se vennénk, hogy ő ott van. És akkor itt a fákkal kezdődő szekrényt már is kinyitjuk. Egyébként nem tudom, hogy ez jó ötlet, hogy a gorilla ott boxol 3 méterrel odébb, mi meg itten a szekrényekbe turkálunk. Szerintem itt a bölcsesség hiányzik. Hát kapunk egy maflást, aztán lesünk. De jó, nézzük meg. Full of surprises. Azt mondja, chest expander. A nagyobb melleket akart, vagy mi. Build up great strength quickly by using this. Aha. És benne volt még 2. Mi akkor egyen használta? Nem már. Na jó, azt mondja, ott egy könyv. Hol? And other poems. Tehát hol vannak a többi poénok? Kiválóan fordítok majd ma este, jó? Ez lesz a téma. Vagy nem. Hello, Bögri, szia! Mit mondott? El fogja mondani még egyszer? Mert én a chatet néztem. Hollandader, aha, Ábrahám a zöld hegyről, értjük. Jó, hát... jó, mindegy, megnéztük. Kiét nézzük még meg? Megnézzük még másét is. The racist brain is so full of hatred that there's no space for trifles such as common sense or, say, spelling. But this most cultured writer spotted the error and attempted to correct it. Not sure what to make of the outcome. Hát most erre mit mondjunk, de tényleg.
Jaj, végre tudunk deduktolni valamit. Atya úristen, hát az egész múltkori stream alatt arra vártam, hogy rá tudunk-e végre jönni bármire, de nem jöttünk rá semmire. Na várjatok, kinyitjuk az összeset, mielőtt King Kong bejön, aztán szájba ver minket, mert szerintem nem jó ötlet kutakodni. Hello, nő! Hát az a poszter nem a Blacksednek a csaja? Vagy ezek a cicamacák ugyanúgy néznek ki? Na mindegy. What the hell? Mondtam, hogy baj lesz belőle! Give me one good reason not to smash in your face. Én megmondtam. What the hell are you doing in my locker? I think you're hiding something, Jake. I thought we were friends, John. Off me. Sometimes, John, I could just punch you. Tudnék neked adni egy kis puncsot, ezt mondta. Mi ez a játék? Aha, Petra egyből kifigyeli a klukat, igen. Most akkor nem próbálhatom meg még egyszer? Vagy de megpróbálhatom még egyszer. Szóval sárga, ez a játék olyan, mint a Kalambó. Ezt csávót John Blacksednek hívják, a játék neve Blacksed, és ő egy fekete macska, aki nyomoz valami boxoló halálával kapcsolatban. Ennyit tudunk neked hirtelen egyelőre elmondani, sok mindenre még nem jöttünk rá. Oda nem, tusolni nem szabad nekünk, mert az nem on brand. Hello, brutális rajongó lányka. Na most, még itt be tudunk törni több lockerben. Szerintetek miután a King Kong oda szott minket a falhoz, jó ötlet még feltörni néhányat? Szerintem is. Jó. Nézzük. Egyébként legalább ez nem olyan, mint a Skyrim, ez egyből föltöri. Oh, hello! Hello! Valakit azzal... Húha! Smells like paint. Ja. Azt hittem vér. Azt hittem már végre valami konkluzív evidence, de akkor nem. Arctic Nation strikes again. God created Earth to be dominated exclusively by... What? Wow! Az igen. Szia Lifi, hello! Kis csibészek, azaz. Jó, tehát itt ilyen komoly rasszizmus van. Bastards. Aha. Amin meg rajta van, az maga a zászló, arról nem mondunk semmit, az kit érdekel. Igaz? The proud South. Na jó van, ez ennyi. Hát Bögri elég magas csibész. Azt nem tudom, hogy nagy csibésze, de hogy magas, azt tudom. Nem ugyanaz a kettő. Hoppá, ez meg már nyitva is van. Figyelitek a cselt? Na, hát biztos nem tusolhatunk le. Macseb, tusoljál le, nem tud. Petri a nagy csibészte meg, vagy nagy? Járt Kalambó. Na jól van, hát... Van még itt valami? A WC-ket nem nézhetjük át? Hát ha... Nézd már mennyi WC papír! Öcsém, hát... Igen, ez sem most játszódik. Beszélek a gorillával, jó? Na gyere, Magilla. Várjatok, odaállok, hát ha megcsap. Nem csap meg. Majdnem megcsap. Hey, nem csap Jake. meg. John, I have nothing.
To say. Miért nincs az ütéseknek hangja? Öcsém, üsd már meg! To you. Na jó van. Megharagudott. Azt a 4 nevelőlőherét, vagy akkor már... Így van! Gorilla, Magilla egyből elkapott. Egyből elkapott. Hát ez ilyen antropomorf világ. Sárga. Ez a helyzet. Megpróbáljuk még egyszer? Tehát, hogy mondjuk azt, hogy hello, is there? Megnézzük újra. Halljátok, baj lesz ebből. Halljátok, baj lesz ebből? To my favorite I'd bodyguard. forgotten that Jake used to work for Natalia. This proves I was right. It's too soon to move on. Erre miért nem mond semmit, csak hümmög? Öcsém, föl kéne ismerjed. Szerintem föl is ismertem. Mindjárt megnézzük, hogy mit tudunk deduce-olni. Hát, ha valami van. Most itt leülünk, itt megállunk a sarokba. Mint aki nincs is itt. Most Batman vagyok. És gondolkodunk. Nagyon elmések leszünk. Azt mondja... Olyan feje van, mindig röhögni akarok rajta. Miért így akasztotta föl magát? Hát nézzétek már meg, milyen fejet vág. Hát... Na mindegy. Mary has nice handwriting, erre emlékszem. Mary calls done Joey. Igen. Nem lehet valamit összerakni ezzel? Hogy a csajnak jó handwritingja. Ja, várjatok már, de tudom. Ezt. Nem. Biztos voltam benne pedig, mert hogy gondoltam, a csaj javította ki a helyesírási Nem tudom. Nem tudom. Jó, ezt a kettőt biztos össze lehet kapcsolni, nem? Na, végre valami. Why do you have that pen, Jake? What mess are you in? Milyen messze vagy tőlem. Na jó, akkor egy valamire rájöttünk, de még ilyenkor most egy gondolatra rájöttünk, és ő már azt mondja, hogy én nem gondolkodok tovább. És ki is lépett belőle. Hát azt mondja micsoda, hogy még 2 dologra rá tudunk jönni. Paint can in the trash. Nem. Egy gondolat bánt engemet, azaz, hogy miért volt nála az az ír bigyó, micsoda. Nem pont így van a versben. Azt mondja... Miért nem kapcsolhatom össze azt, hogy a handwriting... Vagyis nem a handwriting. Miért nem kapcsolhatom azt össze, hogy megtaláltuk a festékdobozt, meg hogy festékes a egyik izébe, a micsoda, az a törölköző. Várjatok csak. Ja, várjatok, ezt a kettőt. Mi? Nem? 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 Arthur Tucker painted the racial slur on Yale's locker. Rendben van. És akkor még egy valamire rájöhetünk. Na, mi az? Who do the footprints belong to? Hát ez a festék fehér volt, de ami ki volt dobva, az szerintem piros volt.
Valakinek a cipőjéről tudunk valamit? Azt hiszem nem ez az a dolog, ami alapján... Expander... Expander és a Full of Surprises. Ez lesz az. Ha? Zseniális, jaj, de I jók know vagyunk. this much. The chest expander in the trash belongs to Yale. Chest expander in the trash belongs to... Így van. Na hát valamire rájöttünk. Szerintem hordjuk el innen magunkat, mielőtt a gorilla tényleg begurul, aztán meg leszünk verve. Csak nem tudom, hogy... Volt ez az újságíró faszi, emlékeztek? A menyus, a menyét csávó. Azt hiszem, őt megbíztuk valamivel, hogy figyeljen meg valakit. A Weekly, igen. Te még a neveket is tudod, Petra, hát... a Chiefet tudjuk csak felhívni, vagy senkit. Azt hittem Weeklyt föl tudjuk. Mindegy, Weeklyt megbíztuk, hogy figyeljen meg valakit. Meg is zsaroltuk, hogy ha nem figyeli meg, akkor beáruljuk. Smirnoff. I think I have a new lead on the Dunn case. Might be a racial matter. Elpirult a festék. I found racial slurs painted on the lockers at Dunn's gym. He was pretty open-minded about racial issues. Maybe his death had something to do with that. John, half of the crimes in this city have racial ramifications, unless you have solid proof that it wasn't suicide. My hands are tied. I think I have a new lead on the Dunn case. I went to Yale's place and ran into O'Leary's men. They were waiting for him. Ah, well, it's only normal. They run an illegal gambling operation. If a fight's canceled, they lose money. I'd love to take a swing at O'Leary, but we can't base the case on a hunch. I'm not finished yet. You're gonna like what I have to tell you about the Dunn case. Oh. A Ja! close friend of Dunn's works for O'Leary. You mean that gorilla? Your ex's bodyguard? We know. O'Leary is a respectable citizen, until we prove otherwise. Oh. So there's nothing wrong with him hiring a bodyguard. I think that's it. Azt hittük, milyen okosak vagyunk, aztán megkaptuk, hogy paripa pipilő. Semmi. Semmi. Egyébként hogy ne hozná a noir hangulatot, Bögri? Hogy mondhatsz ilyet? Hát fekete macska, hát noir. A macskát hogy mondják franciául? Le cat. Tényleg, le cat. Wow, hát zseni vagyok. Jaj. Le chat. Nem, tényleg, nem jut eszembe. Tényleg? Ja, tényleg chat noir. Igazad van, mert volt a chat.hu-n annak idején egy fekete macska hátterű chat szoba, és chat noir volt a szoba neve. Did you find anything interesting in those papers? Na. No. Investigation work takes time, as I'm sure you know. De a chat az a shitnek a múlt ideje. Vagy nem mondjak ilyeneket? Egyébként nem. Vagy de? Lehet, hogy de. Dunn kept files on the gym's staff and clients. Name, address, and date of birth. Hát ettől a csajtól nem tudtunk meg semmit. Értem én, lányka, csak viccelek. Nem baj, én akkor is úgy fogom mondani, hogy chat noir, mert értitek. Fölmenjünk a tetőre? Lehet a tetőn valami?
hogy mit csináljunk. Az a helyzet, hogy... hol vannak ezek a... Ez mi? Ha, megnézzük a ismeretlen menüket. Ja, statisztika. Aha. Talkatívak vagyunk, értem. Azt mondja, romantikok is vagyunk. És a többi az ilyen 50-50. Hát... A noir nem valami énekes? Nem tudom. Hú, ahhoz nem vagyok elég művelt. Na várjatok, mi a következő lépés? Tényleg van? Ó, atyaég. Megkérdezzük megint izét? Megkérdezzük a vakembert, a lábatlant? Itt van még egyáltalán? Elszaladt, vaze! Halljátok tényleg? Ha. Eladta mindenét és elhagyta a várost. Hey Muzi, welcome in. Hey. Eltüntették a csávót, nem? Hát lába se volt, meg szeme se. Detecting things worth. Yes. Nothing? Nothing. Mi volt még? Itt ezt... Closed, azt értjük, ez rendben van. Ezt is értjük. Some time ago. Yeah, I've been talking about this a long time ago. But it didn't work properly on Linux yet. I'd prefer a yellow Cadillac, but I can't complain. But now it runs just fine, it seems. So I'm really happy I get to finally play. Oh, we cannot drive anywhere now. Huh. Hát akkor nem megyünk sehova. Azt mondja a játék, hogy... Egyébként milyen jó kis kocsia van. Azt mondja a játék, hogy kapjam be, nem megyünk sehova. Hát akkor hova mehetünk? Kimentem a képből, de nem mentünk sehova. Oh yeah, I mean it's improving, for sure. I'd prefer a yellow Cadillac, but I can't complain. Now we have seen this 3 times. That's enough. Megnéztük 3-szor, szép kocsi, aztán csá. Akkor hova megyek? Fölmenjek a tetőre? Egyszerűen go to Sam's Diner. Jó, elmegyünk a dinerba. Nem tudom, tényleg. Hát de a dinerban meg csak a kiszolgáló csajjal lehet beszélni, nem? Tudjátok, hogy mit kéne még játszani? A Wolf Among Us-t ismeritek? Az mennyire jó. Csak ugye az olyan, amit én már valamennyire ismerek. De elég rég láttam már ahhoz, hogy elfelejtsem. Szóval... Among Us, az... Farkas Among Us, így van. And Hans Gift Shop William P. Gordon. Huh. Hello. Figyeltétek, hogy fölnyomta a szoknyáját a ventilátor? Most farkas vagy mongúz? Anything else about the moment you found Dump's body? Ja igen, ő találta meg ugye a halottat. Have you remembered anything else about the moment you found Dunn's body? No. I'm afraid not. It's too painful. I know. But we need to find Bobby Yale. Any minor detail could really make a difference. I'll try.
Or a major detail maybe would be good too. Hát, jó van, ez a nő is most akkor haszontalan. Sorry. I think that's it for now. Múltkor már vettünk kaját is tőle. Diner. Bye bye. Nem, és nem is tudom tényleg, hogy a cipős klúval mit csináljunk, mert ugye a festék jó lenne valamit kideríteni. Igen, hát én mondanám, ha lenne lehetőség. Szerintem itt nem megyünk sehova. Kimegyek a képből, azt vissza se jövök. Halljátok, én elmentem világán, meguntam, hogy nem találtuk meg, hogy ki a bűnös. Tuti egy nő cipőjéről vannak, de én cipőnek néz ki. Nem vagyok meggyőződve róla, hogy női cipő. Nem vagy képben, azaz. Ó, mennyi pan. Mennyi pan. Nincs itt semmi. Oda nem lehet menni. Hol van valami checklist, hogy mit tudunk csinálni? Azon gondolkodom. Meg kéne néznem a játék irányítását, mert azóta se néztem ugye meg. Azért a háttérzenét nem variálták túl, tehát így megy így a dobtéma, aztán szevasz. Ó. De, megy egy kicsit más is. Jól van, oké, akkor nem hisztizek. ...41, 42-es lábon? Az egyik lábon 41, a másik 42? És olyan pici vagy, hogy tudsz élni egy 41-es meg egy 42-es lábon. Hát egyszerűen nem jut eszembe más, mint hogy akkor még mindig visszamegyünk, de hát nem értem, azt miért nem vizsgálja meg, hogy eltűnt a kecske. Why not kecske? I don't know. Ó. Aha. Unfaithful to wife, I lied to her, thanked me by sparing me a beating, offered bribe. Works for O'Reilly, ezt tudjuk. Jó, szóval azért vannak jegyzeteink, megnyugodtam. Gorilla, works for O'Reilly. O'Leary, mindegy. És a Nataliának volt a bodyguardja, aki a csávó felesége volt, már mint a Black Set felesége. Young talent in boxing. A Bobbyt keressük, nem ő az, aki eltűnt. Ő az, aki eltűnt, miután a tanítója fölakasztotta magát. Aha. Hát nem fogjuk megtalálni, vagy legalábbis nem fűzök nagy reményeket. Ez meg gondolom az ellenfele. Ja nem, várjatok. Vele még nem találkoztunk, ugye? Őróla még csak hallottunk. Jó, Sonja, ő a Csajci, aha, hát róla is hogy ne lennének fotók. Az igen. Cold as ice. Azt mondják, akinek hideg a keze, tudjátok a mondás mit mond. Nem jövök rá, hogy mit kell csináljunk, úgyhogy minden esetre végignézzük, hogy kik vannak. A Weekly, igen. Ja igen. They call him Weekly because of how often he allegedly showers. And I'm sure they are right. Jaj.
Na, ezt nem akartam tudni. Szóval... azt mondja... nem mehetünk oda. Dated... nem tudom kiolvasni ezt a nevet. America's Sweetheart. Hát a macska nevem a Montli. De az nem egy macska, bögri. Hát oké. Nézd meg, hol van a weekly? Ez egy menyus. Egy menyét. Látod? Na mindegy. Megnéztük ezt is, semmire nem jutottam. De megnéztük. Föl tudok itt menni? Nem. Fölmegyünk a tetőre, mert... Mi? Hello! Mi van? Hát előbb még... Várjátok. Várjatok, várjatok. Van itt még egy beugró? Van. Tehát akkor nem is tűnt el a kecske. Csak nem mentem elég sokáig. Ki emlékszik már erre, basszus? Jó, nem baj, beszélünk vele. Vagyis... nem beszélünk vele, de... de, beszéljünk vele. Lajhárok vannak a játékban, nem tudom. Anything else about the day you found the thingamajig with the springs and the paint can? Tingimajig. Yeah, no. wait, yeah. Well, no. Now that I think of it, no. Hey, pal, how about thanking a good-looking goat with a cigarette? Ő a comic relief karakter. Hát... pont egy cigaretta kell neki, értem én. De itt volt, of course. Of course. Here you go. Adunk neki egy cigit, hát ha előbb vagy valami. De legalább nem fog hisztizni többet. Bármit megteszünk, hogy ne hisztizzen. Yeah, you think you're not responsible for my pathetic state. Think you're not to blame? Ha most kértél cigit, ne hisztizzél már. It's the government that shipped me off to war. They shipped me off too. Oh, right. So then you know what it's like to kill too. Well, then another sad hobo shouldn't be a problem for you, Professor. Yeah, I killed people. And yet, you don't want to help me die. Wait, but that's not what I wanted to say. Oh, well, you know we goats tend to jump from one thing to another. The government paid for everything. Army fatigues, rations, weapons, lodging at hookers, drugs. Do you know where that money comes from? Taxes! Your taxes, my dear Először Texasnak You olvastam. help them cut my legs. They declare war every chance they get, so that the weapon industry that finances their campaigns gets richer and richer. Várjatok már, ez ilyen deep? Nekem senki nem szólt, hogy ez ilyen That's deep. how we finance their wars. So the slightest connection with corruption turns us into accomplices. Unless one manages to keep at arm's length. That is what I did, my loyal disciple. At
a million-star hotel. So, do you like your master, the great? Hey, what's your name? You never told me. Ha. El se szívta a cigit se. Öcsém. Na jó van. Egy egér? Ilyen Stuart Little? Vagy annál nagyobb, akkor Stuart Big. Hát tanácstalan vagyok, mert megkérdeztük a jó embert. Azt minek? Jó, hát nem baj, figyeljetek, fölmegyünk a tetőre, mert semmi ötletem nincs. Vagy nem néztük át az összes öltözős szekrényt? Én szerintem nem is láttam egyébként, tehát én úgy beszélek erről a filmről, hogy én nem láttam. Na, kijöttünk cigizni, ez a dohányzásra kijelölt hely. Nincs itt semmi. Macskanyomozó mász. Ja, le is lökünk mindjárt valamit, várjál. Hát, úgy érzem, hogy itt nincs semmi. Ez a csimpánz, ami csempész, csak én csimpánznak mondom. A csimpánz van itt, meg... meg egy virág. Ez azt jelenti, hogy... Itt nem tudom, hogy mire tudunk rájönni, szerintem semmire, de úgy érzem, hogy amúgy ez egy nyom. Hogy itt volt a csaj meg a Joey. Nem lehet? Nem tudunk ide fölmenni? Itt a lépcsőn. Itt, fordulj már rá. Menj már föl. Nem megy. Ott szerintem randiztak. Na mindegy, hát nem lettem okosabb attól, hogy feljöttem a tetőre. Akkor mi van még? Ezt is már néztük, ezt a képet is már néztük. Úgy érzem, hogy már mindent megnéztünk a környéken. Lehet, hogy még valami, de hát nem tudunk szerintem rájönni semmire, akkor jelezni. Jaj, várjatok már, nem néztünk meg mindent. Nem gondoltam, hogy be lehet jönni a csaj háta mögé. De beszéltünk a csajjal már, és nem mondott semmi hasznost. De azt nem gondoltam, hogy találtunk egy ilyen bizbaszt. Jól van, király. Folytassuk. Nem fogjuk föltörni a széfet, azt hiszem. Could you give me the combination? I'd love to help you, but my mother's birthday used to be the combination, but I already tried it. Oh. Wrong password. Aha. Hát... Figyeljetek, már lehet, hogy itt is van valami. Nincs? Még akkor beszéltünk a csajjal, még a múltkori stream végén is beszéltünk vele. Rá lehetett közelíteni. Hoppá, megint a hasznos dolgokat megtalálom, az ilyen collectible bizbaszok. Seemed like a happy family. Na hát, ezek a feleségek cukik ebben a játékban, úgy tűnik. Azt mondja, hogy use Sonya's date of birth. Could you tell me your birthday? Of course, March 6th. And the year? I'm
24, Mr. Blacksad. You do the math. Még jó, hogy nem nekem kell kiszámolni. Random combination. Halljátok? Mi van, ha itt állunk egy órát, és csak random combination-öket nyomunk, azt kinyitjuk a végére. Igen, itt volt a gorilla, aztán lement ütni a ütnivalót. Did you find anything interesting in Itt those meg mindig papers? azt mondja, hogy No. nem talált semmit. még. Investigation work takes time, as Aha. I'm sure you know. Sure you know. Hát sure I know, szóval... Ja. Nézd már! Mennyi hülyeségről maradtunk még le, mi van még itt? Egyébként tényleg mi lenne, ha spammelnénk az X-et egy órán át, és egyszer csak megtalálná a kombinációt? Mondjuk meglepődnék mocskosul. Megjavult a nyakkendő, megám magától, kigobozódott. Bogozódott? Mindegy, szóval, hogy kisimulta magát. Várjál, hogy mi? Hello? I once shredded a bag like that, just out of pure rage. Aha. Hát, jó. Pure rage. Nézzétek, egyébként nem olyan kicsi lábak ezek. Ilyen túrabakancs, vagy nem tudom. That's what she said. Azaz. Azt mondja... Hát ezt a kettőt már megnéztük, tehát most ezt hiába nézegetem újra, szerintem nem fog újdonságot nyújtani nekünk. És itt meg megnéztük ezt az összeset, amit lehetett. Egy kutatás szerint a nők nagyobbra emlékeznek. Jaj. Jó, itt nem lehet semmit találni igazából, ezek haszontalan infók. Még mindig nem hívhatunk föl senkit, csak a rendőrfőnököt? Várjatok? Még az se. Tehát, hogy most már rendőrfőnököt se hívhatjuk. Meg azt nem értem, hogy miért nem nézhetjük meg jobban ezeket a lábnyomokat. Tehát, hogy... Felkeltem a Kecske bácsit. Nincs itt semmi. Kecskebá! Má! Nem lehet. Nem lehet fölkelteni Kecske bácsit. Öcsém. Várjatok már, mióta lehetett ide bejönni? Ja, nincs itt semmi. Hát akkor ez csodálatos. Ó, hogy most már értem, hogy miért az a könyv. Aha. Jó. Figyú. Szerintem... Bár nem hiszem, hogy tudunk gondolkodni. Hát illetve megpróbálhatunk, de... valószínűleg nincs mit összekapcsolni. Azt mondja, something fishy about suicide. Staff information.
Meg kell kérdezzük, hogy a Marynek mi a birthday-je. Érzitek? Én érzem. Nem fogunk tudni rájönni, de értitek, mire akarok kiukadni? Szerintem a csávó randizott vagy hát nyilvánvaló, hogy randiztak, mert Joey-nak hívta a faszit. És szerintetek, ha most átmegyünk a dinerba, elmondja? Vagy tudunk majd újat kérdezni? Az a baj, hogy tök lassan megy a szomorú cica. Azt mire odaérünk, lemegy a nap. De amúgy én már megfejtettem, látjátok? Az volt, hogy fönt randiztak, azt valaki le akarta őket festeni pirosra, de csak fehérrel sikerül, nem tudom. Nem tudom, de szerintem a csajnak a születési dátuma lesz a kód a szévbe, és akkor onnantól majd megyünk tovább. Mindig csak egy lépéssel kell előrébb jutni. Baby steps. Azt majd alakul. Jaj már, komolyan. Kutya bácsi itt tolakszik nekünk. Hát mindjárt megkarmolom. Mit képzel? Átmegyek előtte, halljátok? Kétszer is. Hello, cicus. Hi, Mr. Blacksad. Aha. Komolyan nem lehet megkérdezni? Miért? Have you remembered anything else about the moment you found Dunn's body? I really can't remember anything. I'm sorry. Csába. Sorry. I think that's it for now. See you around. We'll miss you at Sam's Diner. Bye-bye. Bye-bye. Mit lehet még csinálni? Szerintem pedig ez a megoldás kulcsa, hogy a csajt megkérdezhessük, hogy mikor született, mert az lesz a kód. És... de nem engedte. Hát mert annyi helyen ott vagy, Petra, persze, hogy kapsz. Hát hova lenne a teach gift szabok nélkül? Mondjuk így is hova lesz az enyészeté. Ho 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 ho. Nem is voltál. Ja, akkor lehet, hogy csak valaki begiftelt annyi szabot, hogy jutott neked is. Watch time alapján, vagy valami. Go to the gym. Menjünk a gimibe. Atya úristen, komolyan rá kell keressünk neten, hogy mi van itt. Hát... Hát hozzám már nem lehet kapni. Illetve technikailag lehet kapni. Csak nem tudok oda streamelni. Képen nem volt se. Szerintem megnéztük a szekrényben, hogy... Szerintem mindent megnéztünk. Várjátok, beszélek a gorillával. Egyszerűen más nem jut eszembe, mint az, hogy megint megzaklatom a gorillát, és akkor majd... valami lesz. Szeva! Rájöttem, hogy kinek dolgozol. Ja, mondjuk abban megint nincs semmi illegális. Okay, Jake. I told you. Desmond O'Leary. Huh? I know you work for him. Now you're just making stuff up. Why would you say that? I saw the shamrock in your locker. I know what it means. Okay, let's say you're right. So what? What are you gonna do, huh?
We're pals. I won't do a thing. But please, tell me the truth. Szerintetek Okay, bejön? I guess I should have said something. Business isn't going that well lately. Natalia was my last well-paying job, Oh, and it's been a while. Then O'Leary shows up and offers me a bodyguard contract. What was I supposed to do? Yeah, I understand. Seriously, you don't seem like the type to accept shady offers. I would never say yes to a job like that. I've done my fair share of shady mondjuk ezt. Legyünk I've jó done things fejek. like that, and worse, but I'm not proud of them. This very morning, for example. Hey, O'Leary might run an illegal gambling operation, but it's not like he's killing people or conning widows. And I'm just a bodyguard. I make sure no one gets hurt. What I do, including my contract and paycheck, is 100% legal. How bad can that be? I mean... Fair enough. Yeah, you're right. The fact that his business is illegal doesn't turn you into a criminal. We're only accountable for our own actions. But that's not what bothers me. I think you played the role in Dunn's death. Szerintem I azt... know you're covering up O'Leary's role in Joe Dunn's death. Huh? O'Leary? No way. I mean, I don't think so. Jake, please. Well, I guess there's no point in hiding it now. I was here the day Dunn died. Go on. I had to take care of some business for O'Leary. He makes me wear the shamrock when I work for him. I left the damn thing in my locker. Say no more. You came in the back door. How did you... Yeah, that's it. Joe Yeah. had mentioned he'd been painting that afternoon, but I forgot. A vakcsávó hallotta jönni. I stopped in my tracks when I saw him Oh. screaming bloody murder at Bobby Yale at the top of the scaffold. Did this happen often? Not in the last few years. Apparently, Bobby wanted to do something. Something that horrified Joe. So, Joe threatened to call off the fight against Stone and kick him out of the gym for good. I didn't want them to see me, so I left. Jake, why didn't you tell me? Elhiszem. I thought you'd be pissed off. Well, you were wrong. I'm sorry, John. I should have said something. Mondhatnánk már néha, hogy jó mi van, de Don't worry. mindegy. We all make mistakes. Time to go. Legyünk jó fejek. I need to think about everything you just told me. Thanks, John. Thanks, John. Hát... még mindig nem tudunk semmit didaktolni, mi? Elég szomorú. Ennek ellenére tudjuk, hogy szóval beismerte, hogy itt volt, meg mondott egyébként hasznosat, csak senkit nem tudunk erről megkérdezni. Úgy érzem legalábbis. Mert a kis maca az nem mond semmit, neki a szülinapját akarnám tudni. A bárpultos csaj, vagy mi az? Dinerös csaj? Nem bárpult, sem. Figyelj már, Magilla, ki lépett a festékbe, azt nem tudod? Ezt jó lenne tudni. Jó lenne tudni. Nem tud már mást mondani, ugye? Nincsenek opcióink. Aha, Thanks, gondoltam. pal. So, what else can you tell me about Dunn's death? Ó, várjál Well, már. Lehet, hogy... Not much. My memory's not what it used to be. Dunn wasn't black, but he allowed you and Bobby Yale to train here. Yeah, this was the first integrated gym in the city, I think. But not everyone liked that. You've seen the graffitis, right? If I get my hands on that bastard... I happen to know who painted the lockers. Arthur Tucker.
I knew it. I knew it was him, that bastard. Arthur I'm gonna Traktor. whip the white out of him. Hát igen, Petra, nem tudom. Azt mondja, hogy kérdezzük meg Joe Dunnról, mert mégis ő halt meg. What was Joe Dunn like? He was a decent man. Have you Decent seen all man. those slogans on the You wall? see? Those motivational phrases? Joe really believed in them. All of them. Hát, remek. Joe or Joey? Joe Dunn or Joey Dunn? Huh? Nobody called him Joey. Well, maybe his wife. Although, she didn't call him anything after she died. Oh, Jesus. És aztán ilyen hirtelen komoly arcra váltott. Got him. I don't know anything. Oh, Jesus, that serious face after laughing. Alright. Saxophone player. Azt tudjuk, hogy He saxofonozott. played the saxophone, right? Yeah, pretty well for a white boy. A saxophone But he quit when his játszott. wife died. Makes no sense, right? I mean, nothing draws chicks like the brass. Why quit when you're finally free? Nek mindegyik mondata ilyen gyerekek. És utána meg ilyen... ilyen morcos arc. I found an empty wine bottle on the rooftop. Did Joe Dunn drink? Only for a while, back when his wife died. But eventually he quit. After that, he'd only drink on special occasions. Ha. Alright. De sok kérdést tudunk neki. Hát jó, kérdezzük meg Szonyáról. Szonya ugye a lánya. What can you tell me about Sonia Dunn? She's hot, ain't she? Láttuk, amit láttunk, nem mondom. Nem mondom. Ott voltunk mi is, megnéztük. Doesn't seem too upset. Hát, ja. It seems like her father's death didn't really upset her. Well, she likes to play it cool, which makes her really hot. You two seem to get along nicely. Well, I've known her since she was a baby. But she sure has grown, if you get my drift. I haven't seen her since she left for college about 4 years Jesus. ago. Alright. Jól van. Ezek megkérdeztük, hogy mi van. Azt szerintem nem járnak egyébként a csajjal. Horny jail. Bonk. Do you have any idea where Bobby Yale could be? Not a clue. I dropped by Bobby Yale's apartment. I think he might be involved with O'Leary, the bookmaker. You sure? Yale had some dark years, no doubt, but Dunn turned him into a decent guy. I'm no detective, but I wouldn't follow that lead. Aha. You said Yale joined a gang back Vajon in the végig day? kérdezhetjük? Know which one? Hú, de Hell, gondolkodik. I don't know, John. This is New York City. There are more gangs than people. How's that even possible? Ez hogy lehet most tényleg? Minden ember több genget alapít, érted? Meg se születik már két genget alapít, érted? Karrier? If Yale's gonna fight the reigning champion, he's got a big career ahead of him. He hasn't lost a single Esőbajnok. fight since he turned pro. The Reigning little champion. bastard beat the socks off me a few years back. Do you know any of his relatives? His father, Avenarius. Avenarius? The boxer poet? Didn't he disappear 20 years ago?
Yeah, and his wife, Bobby's mom, died shortly after. Dunn is the closest thing the family to poor kids had ever since. That explains the poetry book in his locker. Jó, hát még megkérdezhetjük a fightról. Ja, van egy Do you arca. remember anything else about Joe Dunn and Bobby Yale's argument? No, not really, no. Only Joe yelling. If you do, I'll call off the fight and kick you out of the gym. Hát akkor mégiscsak emlékezett. Azért ez eléggé I better let you get back to your drills. fontos. All right. Most már fúrhatsz tovább nyugodtan. Egyébként ezt honnan kellett volna tudni, hogy itt még van dialógus? Még mindig van? Most megpróbáljuk. Ó, Istenem. Ha nem ti lennétek, megsértődnék valamelyik kötök helyett, de hát ti vagytok. Na, még mindig nem tudtunk meg eleget ahhoz, hogy összekapcsoljunk valamit, nem mi? Nem hát. Strong argument with. Aha. Hát. Figyeljetek, ez nem lehet azt, hogy... De nem lehet, nem fogja engedni. Tudom, hogy nem fogja engedni, de... Szerintem ezek összefüggenek. Basszus. Jó, meg kell várni, amíg van. Csaj még mindig haszontalan, mi? Viszont szép. Beszélni nem lehet vele, de szép. Did you find anything interesting in those papers? Azt fogja No. mondani, hogy... Investigation work takes time, as I'm sure you know. Tudtam. Talált már valamit? Semmi. Biztos? Hagyjuk. Hát jól van. Akkor nincs valami... Nem tudjuk senkinek a születését, úgyhogy nem lesz jó. Nincs itt még valami mögötte? Hello, baby. Jaj, azt kellett volna mondjam, mint a macskafogóba, hogy hello, cicus. Na mindegy, hát itt semmi nincs, úgy érzem. Én próbálok mindenhez hozzányúlkálni, de nem engednek. Na, figyelj. Hát én megpróbálok kimenni és beszállni az autóba, de attól tartok, nem fog engedni. Hoppá. Itt mi van itt? What is this? Hello, fucking hell, hát ez eddig miért nem volt meg? Thank you, Mr. Blacksad. Persze, hogy Does the postman elolvassuk. always leave your mail on the floor? Basszus, nem I don't olvashatjuk know, el. I... Én el akartam olvasni, de nem engedték. What's wrong? Mi újság? It's my mother's wedding ring. A csaj visszaküldte azt a mindenét. Do you know who had it? Who had it? I don't know. Aha, My nem father tudja. wore it on his pinky finger after she died. Not always, apparently. Will you find out why? I'll try. But there's something else I'm worried about. This might have something to do with the... Hát, with your father's death. Oh, hát, oh my, yes. It could be. Hát Will you őrép a please gyűrű. give me a moment? Of course. most miért megyünk ki?
Hello? Hello? Megvolt a moment, visszamehetünk? Ja, azt mondja, gondolkodjál. Jó, gondolkodjunk. 2 dolgot is ki tudunk gondolkodni? Hát hallod? Túlzás lesz. Halljátok, 1 órán belül 2 gondolat. Nem lesz sok? Na, itt párosítunk. Wedding ring. Handwriting. Szerintem mivel ezek rimmelnek egymásra. Hell yeah. Mary put the wedding ring in the envelope and wrote Sonia Dunn on it. But why did she have the ring in the first place? Komolyan, detektív. Bazeg. Én csak egy streamer vagyok, és én már rájöttem. Ne idegesíts már. Hát egyértelmű volt, hogy ezek randiznak. Istenem. Vajon miért volt nála? El akarta venni feleségül. Na, lehet, hogy egyébként ezért balhéztak össze, nem? Na mindegy. Nem ez? Nem ez. Ez? Erre van szó. Were Mary Purnell and Joe Dunn an item? Örülök, hogy rájöttél, mert már megmondtam, mikor kezdtük a streamet, csak akkor még nem szabadott tudnunk róla. Na, Franco, már nincs semmi? De még mindig rájöhetünk valamire. Még valamire rájöhetünk. Hát egyébként, Bakker, ne Sherlock, ez a feketeszomor, az. Seeing each other, hát az új cuccok közül kaptunk valamit, nem? A Call of the Fight meg a Seeing each other, nem? Ez a 2 az új, amit most kaptunk meg. Nem? Nem. Jó, akkor nem. According to Jake Dunn had a strong argument. Nem. A birthday-es, igazad van, Petra. Ja. Jó ötlet. Na, akkor most már meg fogjuk ki. What if Mary's birthday is the combination to the safe? Istenem. Hát már ezt mondtuk. Nem, backseateljetek nyugodtan, mert az az igazság, hogy erre már rájöttünk, csak nem kérdezhettük meg, amikor már... Vagyis... Hát gyakorlatilag én jöttem már rá. Azt mondja, hogy... mi lehet az, amire még rájöhetünk? Azt mondja... Cards with staff members, chest expander, birthday might open the safe. Strong argument, someone threw paint. Footprints. Hát fogalmam sincs, hogy... Ez a 2. Esetleg. Nem. Nem.
Nyugodtan sugjatok, nem tudom, hogy... Ezt már csináltuk a legfelsővel? Ezzel. Nem tudom, de most már csináltuk. Jó. Nem. Akkor... Wanted to call off the fire... Miért tudjunk... Mi volt az új clue? A birthday might open the safe, nem? Ez melyikkel függhet össze szerintetek? Mondjuk ezzel, nem tudom. Az a baj, hogy szerintem mindegyik összefügg mindegyikkel majdnem. According to Jake és a paint on the floor. Jaj. Ezt nem próbáltuk még? Oh, Jesus fucking Christ, várjatok, ez 3. Akkor melyik 3? According to Jake. Paint on the floor. És akkor... És akkor melyik még? No! Shit. Ebben a világban a kutyafejű nem is egy sértés. Hát nem. Nem hát. De az új clue az ez, de ez is eléggé új, viszonylag. Lehet, hogy ez, de hát az hülyeség lenne. Viszont azt látjuk, hogy ez, meg a paint on the floor, ahhoz még valami harmadik hozzájön, és akkor... Ja... Hát nem tudjuk egyébként melyik, csak gondoljuk. A Mary's Birthday és... Cards with Info. Hát, Petra... Nélküled nem oldanánk meg ezt az ügyet, úgy látom. Ja, hogy meg se kell kérdezzük, mert itt van a... cucc. Yes? Persze, takarítónő volt most, hogy mondod, igen. Feeling any better? Yeah, I guess. Thanks. Nem jöttem rá. Nem esett le. Jobb a feeling? Jobb a feeling. Hát örülök neki, akkor mutasd, mit van a kártyák között, úgy értem. Ja, hát ő találta meg a halottat, aki egyébként a pasia volt, de erről eddig nagyon hallgatott. A week prior to that very day. Hát akkor Mary's Birthday, gyerünk. Ez az, baby. Nyitva. Hoho, és most fejbe lőjük a csajszit, és nem tudja meg soha, hogy kinyitott. Ja. Pénzt rakjuk már el, vagy nem tudom. Eddig túl jó fejek voltunk.
I never would have taken Dunn for a gun owner. Hát miért? Hát van egy gymje, miért ne lehetne gunja? A few bucks. Just petty cash. Petty cash, még egy hamburgerre se elég a dinerban, ezért szakítottak. Azt jött haza, felakasztotta magát, nem tudom. You open the safe? Yeah, and I think you need to see this. Can you tell me what it says? All right. I think this might be useful for the investigation, Mr. Detective. He left everything to me, except some Mr. Doctor. boxing trophies and knickknacks that'll go to Bobby Yale. Bobby Yale, komolyan? Hát ez nem az ellen fele volt? When was it signed? It was written 4 years ago, just weeks after I moved to Buffalo. 4 years ago, az tök régen volt akkor. Do you think Bobby Yale read it before he disappeared? Maybe. Congratulations. You're one lucky lady. I'll pretend I didn't hear that. All right. Thanks. Azt hittem, hogy ez még ad valamit, de olyan fura mondatnak hangzik egyébként, hogy ha, figyelj, meghalt egy rokonod, te egy szerencsés ember vagy. De nem értettem, hogy akkor miért van ott az opciók között. Business Insurance Policy. Biztosító, bigyó, nem tudom mi. Jó, mindegy, megnéztük, biztosítva volt. Jaj, majdnem hátulról neki mentem a csajnak. Hát... Mi lett volna, ha... Tényleg, aztán nem örült volna neki. De biztos, megyünk is hozzá. Tudta az előző kódot, de hát... Nem tudom. Fura ez a csaj. Milyen grafikai glitchek vannak amúgy, ne figyeljetek oda. Az is fura, hogy Sam Dineréban egyetlen szem sincs, csak az a 2 szem, ami Mérinek a 2 szeme. Na, mit szóltok ehhez? Véletlen? Koinki dinki? Szemtelen a hely, így van. Indokolatlannak érzem amúgy, hogy ennyit járkáltatnak az egyenes utcán, ahol semmivel nem lehet interaktálni, csak azért, hogy úgy érezd, hogy egy városban vagy. Tehát, hogy csináltak volna egy jó kis cutscene-t, hogy így meg... Az elején noárban ezeket jól csinálták. I know you're hiding something. What? You know what? You're the only woman who ever called Dunn Joey. Except his late wife. Don Joey, az olyan, mint a Bon Jovi, majdnem. My goodness. I can't talk here. Nem mondhatom el, mert My Sam shift is over in meglátja. 10 minutes. Can you Értitek? wait a while? Nem hallja meg, mert Sam. Can I get a refill over here, Mary? Hát de eddig senki nem is volt Coming itt. right up. Bejöttünk, üres volt a hely, aztán most meg így... Na, elmentek a óraboltba beszélgetni. Vagy a órabolt előtt? Mary Purnell. The angel Joe Dunn found in his golden years. We'd been seeing each other for almost 2 years. It all started with
Well, weekdays I start cleaning the gym at dawn, before my shift at the diner. Joey always came in early, just a little after I got there. Aha. He used to say it was the best time for the worst task of the day. Oh, I know exactly what he meant. Did he help you clean? No, poor Joey. I would never have allowed that. He did more than enough, would even clean on my days off. Paperwork. He just hated it. But that was just him. Instead of putting off the things he couldn't stand, he did them as soon as possible. One morning, he saw me crying. I was having a rough day and... A rough day. He tried to cheer you up. He tried to make you smile. He pointed at the coffee machine. You need a cup of joe and some fresh air. That was the first of many cups on the rooftop. Cups on the rooftop. Which is where Dunn seduced you. That word is a bit too much, Mr. Blacksad. Fordítva jobb lett volna, ez a két opciónk volt You megadva. might be too young to understand this, but real love has little to do with seduction. One day, we realized those rooftop coffees were the best part of our day. So we began to spend more time together. But you never told anyone. Why did you keep it secret? For Sonia's sake. She and Joey drifted apart after her mother's death. He was afraid that our relationship would only make matters worse. Until one day, on the rooftop, we realized just how serious our relationship was. And we decided to turn those moments into a lifetime. He proposed. So he asked you to marry him. Ja Yes, persze, of elvitte a course. He gave me gyűrűjét, the wedding ring, az and asszony we gyűrűjét. decided Aha. to tell the world. He said he needed to share that happiness with his little girl. Turns out, he wasn't that happy after all. What about Yale? Wasn't he like a son to him? Maybe you already noticed He was I like have a a slight father to cold. me. I really should be heading home. Thanks for sharing all that with me. Take care. I lost my scarf a while back, not sure where. And now, if you'll excuse me, that's my bus stop. A pleasure to speak with you, Mr. Blacksad. But... Fenék. Azt értitek, hogy miért említette a sálat? Mert mi nem említettük a sálat. Figyeljétek meg, hogy itt megtaláljuk majd mindjárt. Egyébként ez a két helyszín lesz most összesen? Vagy mikor fog már valami történni? Vagy valaki másnál? Az is lehet. Megnézzük, hogy a csajnak van-e sála. Na jó. Beszélek előbb a gorillával. Két ajtós szekrény emberrel. Ó, az az arc már megint. Mi? Did you know Joe Dunn had a gun in his safe? Ja, igen. No way, man. He hated firearms. Although... when Bobby Yale was a teenager, he went through a crazy phase. Even dropped out of the gym and joined the gang. Nothing serious. Early one morning, he broke in the gym. Joe was already here and caught him red-handed. Bobby pointed the gun at Dunn and ordered him to open the safe. Huh. So, Joe opened it and asked Bobby to put the gun aside, leave the gang and start boxing again. I got here 5 minutes later and found Bobby crying like a baby in Joe's arms. Then he just stood up and put on his gloves. Aww. Hát ez egy jó sztori volt. A gorilla apó, így van. Jól mondod, Petra.
Szóval a fegyver a csávói, a Bobbyé. Isten, de nehezen akart rájönni a játék, pedig mi már rájöttünk hamarabb. Csaje, mondasz valamit? Van valami? Van bármi, amit nézhetünk? Mondjuk nézhetünk bármit, de... Big, bright eyes. Looks well rested. Either she didn't mourn her father, or she really knows how to work that makeup. Így, outsmartoltuk abszolút. Jó, mindegy. What can you tell me about insurance? Azaz. I never asked about the gym's insurance. That's exactly what I'm reading now. So far, it looks like your standard small business policy. Hát, elmondjuk neki, hogy a csajnál volt. Elmondjuk neki, hogy... I think I know who had your mother's ring. Elmondom You do? neki. Remélem, hogy ez... Mary Purnell. I think she was in love with your father. Ha most Thank you. mondta el. Thank you. Jaj, nem már. Azért most ki fogja rúgni azért, mert elmondtuk. Picsába. Nem erre számítottam, arra számítottam, hogy örülni fog, vagy valami. What are those dokumentumok? What's in those papers you're going through? Red tape. Great. If you find something, please let me know. I thought you were the detective. You do your job, and I'll do mine. Milyen köcsög ez a nő. Hát egyre inkább azt kell, hogy gondoljam, hogy lehet mégiscsak az ő cipőnyoma Petra, tehát... Vannak ilyen díva. Vannak problémái. Na, azt mondja, hogy what do you know about Jake? What can you tell me about Jake? I thought you were friends. Guess I was wrong. He and my father were friends, so don't go down that road. What? Do you get along with Bobby? Did you get along with Bobby Yale? Komolyan nem is válaszol? Okay. Forget it. I wouldn't give a damn about him if it weren't for this stupid Jim his stupid fight is supposed to save. Happy? Hát vannak problémái ennek a csajnak, nem tudok mit mondani. Most mindennel meg fog sértődni, amit kérdezünk? Köszönöm. What do you think about Mary? Nem baj, most Between kérdez, you. Can't felhúzzuk. say I barely know her. And I'm not one who's quick to judge other people. Aha, hogy is nézel ki? You see, I've got this friend. He's a journalist, and the thing is, well, Interjú. And why? he would a woman running a boxing gym. That's quite the story. And how did this friend of yours find out exactly? I'm pretty sure he saw the. I don't even want to hear you. I just hope you prove your professional worth before the day is over. Did you find anything interesting in those Ez a nő papers? mennyire No. toxik. Investigation work Azt a takes kutya time, as I'm mindenit. sure you know. Sure, you know. Hagyjuk, jó? Jó, hagyjuk. Van még bele... Van még mit beszélni vele? Már nem is akarjunk beszélni? Lehet Did you még? Van find még? anything interesting in those papers? De ne a papert. Investigation work takes time, as I'm sure you know. Aha, nem kérdezhetünk semmit. Jó. Borzasztó.
Jaj, nincs semmi, amire rájöhetünk. Gyorsan, akkor lépjék ki. Egyáltalán miért engedsz belépni, hogyha nem jöhetünk rá semmire? Hát mert gameplay, aztán, hogy az idő teljen. Szegény csajt jól kirúgattam, mi? Tetőn nincs ott a sál. Várjál már. Most szólsz, mikor már lejöttem a alagsorba? Vagy nem is az alagsorba? Ez csak a földszint. Jó, megyünk fölfele, megyünk, na. Egyszer odaérünk. Egy, kettő. Ja, lehet, hogy tényleg itt hagyta, ahol itt ittak. Itt. Nem? Nem. Itt csak a virág van. Just how serious volt a relationship, Mr. Doctor? Jól van, értjük a célzást, értjük. Hát... Én megpróbáltam, nem volt itt a sál. De egyébként úgy érzem, hogy még lehetne itt valami, tehát... Idegesít, hogy itt ennyire nincs semmi. Az Eleinoárt kéne tényleg még egyszer végig tolni, csak azt olyan nehéz beállítani képarányilag, meg mit tudom én mi. 16:9-es képarányra. Mondjuk nincs bajom a sztorival eddig, igazából. Csak az, hogy a game logic az nem egészen olyan, mint az én logikám. Hát akkor hova menjünk? Szóljak a nőnek, hogy kirúgattam, mert jó fej akartam lenni, aztán fordítva sült el. Már megint, nem az első alkalom ebben a játékban. Esetleg a alvó kecske. Még az alvó kecsként megnézhetjük. Megnézhetjük az alvó kecskét, és utána... Nem tudom még. Hát még mindig alszik. Na, hát rúgjunk már bele, vagy valami. Hát, hogy fogunk így haladni? Nem tudom, hogy hova tudunk menni. Tudunk menni valahova? Van valami notebookunk? Ja, van. Zsír. A Bobby éljel meg a Elstone-nal nem is találkoztunk. Azokról csak hallottunk. Egyébként tök jó, hogy a Weekly-nek megígértük, hogy szerzünk egy interjú lehetőséget, aztán ahogy elnézem, abból semmi se lesz. Úgysem látja, ha észreveszi, úgysem fut utánad. Az igaz? Nem tudom esetleg Weekly-t felhívni. Az nem hülyeség. Azt akartam megnézni, hogy az autó visz-e valahova, de most már bejöttem, mert hallgatok rátok. Igazából csak át kell mennem a túloldalára az épületnek. Ha meg beszálltam volna az autóba, akkor valószínűleg egyből elmentünk volna, bár akkor az irodából is tudtunk volna talán telefonálni, de nem vagyok benne biztos, tehát
Haha. Nem. Vagy megpróbáljuk a rendőrfőnököt? Megpróbálom a rendőrfőnököt, hát ha valami. Hogy a macát rossz indulatúságért nem lehet el bevinni egy éjszakára legalább, vagy valami? Smirnoff. I think I have a new lead on the Dunn case. Dunn and the gym's cleaning They lady were were about done. to get married. Great. Call What's News. They'll know what to do with such an incredibly interesting piece of information. The combination on Dunn's safe was her birthday. He even gave her a ring. You know, your typical suicidal bliss. Okay, I'm still not convinced, but I might have something for you. Na, loading screen. Okay. I might have something for you, mondja a csávó ilyen titokzatos hangon, a rendőrfőnök. És szétnyitja a nagy kabátját, vagy nem tudom. Nem tudom most milyen. Out of order. Life is off and off key, like a bad song. The notes come together, but feel Jól flat, mondod, sárga. unable to create anything resembling music. And yet, there are ways to string them together to create harmony. Ways that are not always entirely in our hands. Ez a rendőrfőnök is olyan, hogy figyelj, de ha már felhívtál, van You információ. look tired, John. De nem hívtalak volna föl egyébként. I was born tired. I'm used to it. You're not the only one. Yep, I'm beat. I'm starving. Just got back from the annual police medical. Not only did I have to fast, but I also had to chug 2 enormous glasses of water. Aha. A Rex felügyelő a rendőrfőnök, igen. John, Igen. you Ő a Jim alright? Gordon. I've had better days, and I'll have them again, I hope. We both deserve to. The thing is, I'd love to help you out with this case, but I can't. You know I work for the state of New York. If I had any information, I couldn't share it with a private eye. Even if it was lying on top of this table. You drank 2 huge glasses of water. How are your kidneys coping with that? Yeah, you're right. Maybe I should go to the... If you'll excuse me. Ez mondjuk... Az a Petra, hát fel volt vezetve, hogy nem adhat ki evidenszet, és most így megoldották, hogy de. Hát szerintem ez óriási, ez dramaturgiailag tök rendben van. Én ezt nagyon adom. Links. Versészhez. Azaz. Violent asphyxia caused by the rope. Azt mondja around the entire caused by said rope. Jó, hát nem volt más. Knuckles on the subject's right hand probably caused recent trauma. Tehát verekedtek. Tehát valaki felakasztotta. Azt kell, hogy gondoljam. External evidence seems sufficiently conclusive. Ja. Hát... aha. Jó. Now I feel even thinner. So do my kidneys.
Thanks. Truth is, John, it all seemed clear to me before, but now? Please, promise me you won't take the law into your own hands. I'd like to think we're not just vigilantes. I'll try, but sometimes there's no alternative. All right. Jó van. In any case, Reméltem, hogy keep vele me jóban posted, will you? maradhatunk. A Rex felügyelő jó arcnak tűnik. Tényleg. Friend, you can count on it. Take care, John. As always, Smirnov had given me new, potentially relevant information. Potentially Not relevant, to azt mention mondja. second thoughts. When an old dog like him gets that serious, one must be prepared to bite. Hát akkor itt az utcán nekiállunk gondolkodni. Azt mondja... Knuckles were swollen. Hol van az a something fishy about the suicide? Ja, itt. Nem! Hát dehogy nem! Game logic, komolyan. Egyből a halakra gondol. Ja. Itt ez lesz, amit Petra mondott, a magasságos dolog. Magasságos. Jó ég, vagy nem tudom mi. Wasn't tall enough to hang himself. Hát, zseniális. Bakker, de komolyan, tehát, hogy nem hittem, hogy amúgy ez lesz a megfejtés, tehát, hogy én ennyire nem voltam ebben I'm biztos, much de... taller than Dunn, and I can barely reach the noose. Nem érem el a híreket. There's no way Dunn hanged himself. Hát mondom, hogy verekedtek, aztán Nem, beakasztották. at least. Értem én. Persze, ja. Persze, mondjad Petra, hát nézzük meg, de van még 3 dolog, amire rájöhetünk, szóval... összerakjuk. Mária meg van fázva. Festékes cucca kukában ki volt lyukadva, vagy valami. Nem tudom. Nézd meg, ennyit látunk belőle. Nem ez? Kézzel ütötte meg. Nagyon jól mondott, tényleg. Bakker. Hát... All right. Dunn punched Detektív a Petra. pancake, but why? Wasn't he calm and composed? No. És a Sonic-kal mi van? Mert értem, hogy a Knuckles swollen, de és a Sonic megpuncsolta a festékes dobozot. Értem én. Azért volt ideges, mert megfenyegették. Na. For different next marks. És akkor szerintem ez összeköthető ezzel. És akkor szerintem... Jesus. Aha, chest expander lesz, jól mondod. Ja, hogy ez az. Ja. Még valami kell hozzá. Elf, a scarfját a csaj elhagyta. Nem. A wasn't tall enough? Lehet.
Wow. Bobby Yale. I don't know if you had a motive to kill Dunn, but you certainly had the murder weapon. Az igen. Ja, nagyon alakul egyébként. Olyan sok mindenre rájöttünk most így. Azt mondja... Nem chest expander, hanem láda bővítő. Láda bővítő. Azt mondja, megpuncsolta a izét, azért volt festék a földön. Ez meg itten dugja... Mit tudom én kit. Várjátok csak, ki ez a csaj? Lehet, hogy az is bejön a képbe, hogy ki ez a csaj. Markolási képesség az. Pedig biztos vagyok benne, hogy ez, meg az, hogy paint van a flooron, az összefügg. Megnézzük, hogy az according az összefügg ezzel. Nem. A Rhino-nak egyelőre semmi köze nincsen semmihez. Le akarta mondani a fightot, és ezért strangulölt, ezért folytották meg. Azaz. Christ. Did Yale kill Dunn just because he wanted to call off the fight? Wow. De egyébként és a rendőröknek meg nem tűnt fel, hogy 4 nyom van a nyakán, és nem egyezik a... I always Értitek? knew Bobby had issues. But I never thought he'd go that far. Pont erre gondoltam én is, nyilván. Na várjatok, evidence is stacking against him. I don't think he did it, it's too early to say. I couldn't say. In my line of work, you really shouldn't jump to conclusions. But the chest expander, the box in his locker, the marks on my Lehet, hogy father's valaki neck. rá akarja It all húzni. leads to him. Így van. Frémelni akarják a csávót, lehet az is. Na, most meg a kerek In fenekét any case, mutogatják that ennek a doesn't change a macskanőnek. thing. It does, actually. Now we know he didn't kill himself. My father's still dead, and you still haven't found Bobby Yale. Jól van már. Passzív-agresszív Nothing has már megint. Hát ez kész ez a nő, tényleg. Opening the safe and finding my father's will won't help us achieve anything. So please hurry. Time's wasting. Beküldjem a gorillát, hogy lerendezzen, vagy mondjál valamit. Hát komolyan. Jaj, majdnem csúnyát Sonya's mondtam, indifference tényleg. never ceased to amaze me. But most importantly, why was she so opposed to Yale? Azt akartam mondani, hogy olyan kis szatlan. John Aztán a Blacksad? frusztrációt meg kiadja I think I mindenki. owe you an apology. Ó, nézd már! Itt van piroska haverja, a farkas. Apology accepted. But what exactly are you apologizing for? Ja, most fogják lecsapni. Listen, I don't think my fellow workers treated you with the respect you deserve. I'm so sorry they wrinkled your suit. Ja, The thing is, they didn't know we shared a common goal. ja. Bobby Yale. Hoppá. I want to find him and get to the bottom of this as much as you do, Mr. Blacksad. So please, Aha. kindly accept my invitation. Azt hittem, Why az not lesz, hogy share our findings? miért kérsz bocsánatot? Hát ezért is leütik hátulról, vagy valami ilyesmi. Ennél én is szemet parkolok, hát még én is. Jaj, ez persze, menjünk. Of course. Nem fogok You nemet don't mind me mondani. riding in this fancy car with a wrinkled suit, do Hát- you? Aw, I think you look mighty dapper, Mr. Blacksad.
Although, if those wrinkles were to rub off on me... I always play it nice and safe. Aha. Hát figyelj, én már megmondtam, hogy beszállunk. Hát az egyiknél pisztoly van, a másiknél meg nem pisztoly van. Baseball ütő. Eljő vette a baseball ütőjét. Mely kemény fiú. Úgyhogy szerintem jobb, hogy beszálltunk. Bár lehet izgalmasabb lett volna, ha nem szállunk be, mi? Vagy lehet akkor is elvisznek, csak másmilyen állapotba. Baseballütő, azaz. Tényleg. Ó, el is felejtettem, hogy vannak ilyen akcentusok. Fatestápoló az. Thank you, Blacksad. You won't regret this. Na, mondjad, So let's farkas. cut to the chase. I need Bobby Yale to fight Stone. There's just too much money at stake. So, I'm offering you my help to find Yale. Let's work together. I mean... what kind of help? What kind of help do you need? A simple exchange of information. Yeah? You're a good detective. And I, well, let's just say I have my own ways of making people talk. Hú, gyerekek, mit mondjak? I think I'll have to pass this time. Why? What? Do my own ways scare you? Please, hear me out. Let's say I bet a beer that we find Yale in 3 days, and you bet a beer that we don't. In 3 days, one of us has to buy the other a beer. Is that so bad? We're simply two grown men using our money and free will to conduct a small private exchange. And most importantly, we're not hurting anyone. So, yeah, I run a gambling business. What's so bad about that? I can't really say. Well, I can. Nothing. But I'll tell you what is wrong. The way our government is ruining America. We live in a so-called free country. A place where honest people can make a living, provided they don't hurt anybody. We're not communists. Well, at least I'm not. I would have never thought otherwise. As for me, It's none of your business. with all due respect, it's none of your business. Ooh, all right. Never mind then. In any case, that's not my point. The government betrays our nation's values by passing communist laws that forbid an honest man like me to make a living without hurting a soul. And that, Mr. Blacksad, is just wrong. I'd even say it's unconstitutional. Do you get my point now? I mean, kind of? Össze kell haverkodjunk vele, azt Alright. hiszem. I get your point. Ha! I knew you would. When the government passes these laws, there's only one legitimate weapon the people can wield. The same weapon that turned America into a great nation. Civil disobedience. So, as the proud American that I am, it's my duty to disobey. You might be bending the You're truth. bending the truth to justify organized crime. Oh, no. It might have been organized crime, but not anymore. I wasn't always a boss, you know. No, sir. I started at the bottom, when Lucky Blitzen ran the show. Good for nothing. His was a reign of terror, extortion, violence, you know, that sort of unpleasant thing. When I took over, I decided I'd make people want to do my bidding, not out of fear, but out of gratitude. I decided to help people so they would help me. That beating the thugs gave me was really helpful. Thank you so much. Those poor bastards didn't even know you were a detective, that you were on our side. Maybe at first. But when they tied me up and beat the socks off me, they knew very well who I was. Seriously? That goes against my rules. Who was it? A Buffalo csapott le minket. Yeah,
The two of them. Bastards. But don't you worry. I'll have a talk with those two. Most bemártottam mindkettőt, nem tudom, ez jó-e. Please accept my apologies, Mr. Blacksad. Egyébként... You see, a lot of people work for me. Many families depend on my business. Not only that, St. Christopher's Hospice practically lives on my donations. The widows of my late employees are set for life. Their kids get free schooling. The cops leave me alone because they know my business doesn't hurt anyone. On the contrary. Ez mondjuk érdekes. It looks like we're here. Basszus. Érdekeseket mondott, na. Egyébként a baseball beten nagyon sokat gondolkodtam én is. De ő nem kutyafejű, mert ő farkas. Nem érted? Yale's apartment? I told you I'm on your side. Go ahead, search the place. I'll wait down here. When you're done, maybe you'll change your mind and share your findings with me. Viszont beenged minket a lakásába a boxolónak. I'll make sure you're suitably compensated. Suitably compensated. Most megbünteti a csávókat, aztán igazából a orszarút nem is kellett volna bemártsam talán. Bár a másik megmondta volna, hogy de hát a orszarú verte meg nagyon, hát nagyon megverte. Közben meg ugye nem. Szóval lehet, hogy abból még bajunk lesz, de hát basszus, eddig majdnem mindenből csak bajunk volt. Akárkiről, akármit mondtam, abból bajunk volt. Bobby seems like a nice kid, but I barely know him. Aha. Nem is ismerem, csak a Vidám Parkban voltunk együtt. Értem. Mindenki milyen sunyi. The worst thing about O'Leary's boys dropping by isn't the beating, Luna Park, but the fact tényleg. that he can't tell what's theirs and what's Yale's. Can't say this is the ideal drink for an athlete. Then again, it could be your classic bookie thug lunch. Hát... Azért itt találjuk sorba a dolgokat, szóval itt azért lesznek dolgok. 17th century French fables. Mayor must be one boring old lady. Milyen bizbasz cucc. Ja, megkeressük a sálat. Logikus lehetne, hogy itt legyen. Tulajdonképpen. Egyetlen szelet pizzát. Itt nincs más, ugye? Ezen a részén a... Ja, hát itt a sál, vaze. Zseniális. Almost angelical. Hát vigyük már el. Most nehogy már itt Basz meg. Komolyan itt hagyja. I'm not sure how Yale's love of pickles will help me crack the case, but it's good to know. Nehogy már nem vihetjük el a sálat, komolyan. Nem kérdeztem rá a sára, mi? Az a baj, és ezért most a macska ő nem is tudja. Pedig a csaj mondta is, hogy valahol elhagytam a sálam, na mindegy. És most már nem is aktív, nem tudok rámenni. Hát komolyan mondom. Mi ez a logika, kérem? Mi ez a logika? Na, valaki nagyon artist. Ó, nézd már, találtam egy bizbaszt. Nem, ez a Bobby Yale szerintem, ez önarckép, vagy nem tudom, hogy önarcképe, hogy ő festette, de hogy valaki lefestette.
Nem ezt akartam, a másikat. Úgy van. So, you Puccini. like your mob stories, don't you, Bobby? Tökre medvének néz ki. Nem, ez a kutyacsávó, azt hiszem, aki itt lakott, vagy... Why would you want such a big closet for so few clothes? Minek kell neked ekkora klozett? Unless someone emptied it recently. Kitisztította valaki a klozettet. Vagyis kivirítette. Egyik futva, a másik medve. Így van. Várjatok, túl sok a input. Seems like Bobby inherited something No, more ő than az. boxing skills from his father. Besides the tendency to vanish into thin air, of course. Na. Itt még láttam valamit. Lássad már. Haló. Köszönöm. Na végre. Ja, ez az apjának a verses kötete? Copy 1 of 3. Huh. Do you know any of his relatives? His father, Avenarius. Avenarius? Ever. The boxer poet? Ever. Didn't he disappear 20 years ago? Várjatok, itt valami sunyiság van. Lehet, hogy akkor még él az apja, vagy valami, nem? Na mindegy, itt van a kauciós szoba. Danger, danger. Judging by the general state of the apartment, they were leading a quiet life. Aha. Pisilni nem kell, cica? Hát, ha kell, ha nem kell, nem akar. Értem én, hogy idegen helyen vagyunk, de nem hallja senki, ne aggódjál. Nincs itt senki, egyedül vagyunk. Becsukod az ajtót, azt pisilsz, nem? Nem. Hát, akkor nem tudok Judging by segíteni. the general state of the apartment, Igen, ezt they már were leading a mondtad. quiet Quiet life. life. Várjatok már, van itt még valami? De nincs, nem tudok semmire rá izélni. Hát akkor ez ennyi. De hát ez furcsa, azt hittem itt még van. Őt a homokozóban kell. Hát a környéken nem tudunk még homokozót. Úgyhogy ebből baj lesz. Na, hát ott a fürdőkád, valóban. Miért nem vihetjük el azt a nyomorult sálat, de tényleg? Istenem, mennyi baj van vele. Kimehetünk? Elmehetünk innét szerintetek? Én úgy érzem, hogy ez most ennyi. Menjünk innen. Gondolkodjunk, mert most itt lehet gondolkodni. Nem látják a arcunkat, hogy hát úgy gondolom, hogy azt gondolom. There's a scarf. Mary has a cold. Összerakjuk. Figyeljétek meg, mindjárt elvihetjük a sálat. That means she's been here recently. But why? What does Sweet Mary have to do with Yale, the murder suspect? Ja, várjatok, tényleg. Együtt járt a Joey-val, de hát a Yale az nem a Joe-nak volt a tanítványa. Szóval azt kell, hogy gondoljam, hogy ők egy családként nyomultak együtt, nem lehet? A kutya, a vendéglátós csaj, meg a Hughes csávó. Vagy mi ő? Hughes? Azt hiszem Hughes. Hey Peter. Vajon még mire jöhetünk rá? Uniquely took explicit according to footprints in the gym belong to
Ha. Ez a paintcanes dolog, ez nem játszik? Nem mi? Mert ezek már megvoltak eddig is, szóval... Akkor nem tudom. De valami még van. Ez nem játszik egyáltalán? Paint? Egyszerűen nem tudom. Így? Ha! Akkor tudjuk Dunn mégiscsak. must have punched the can while he was arguing with Yale. I guess that explains why he threatened to call the fight off. Ó, értem. Sálat még mindig nem vihetjük el, figyeljétek. Normális. When I left, I told O'Leary I hadn't found a thing. The minute I was alone, I left for Mary's. But before all that, I took a small parting gift for her. Ja, de mégis elvittük. És ha nem találtuk volna meg? Akkor mi van? Sose tudjuk meg, de megtaláltuk. Úgyhogy, ja. Már megint hazudott ez a csaj, már nem az első alkalom. Miért hazudik, I've never amikor... trusted angels. Mr. Blacksad? What a... Surprise? Verd meg. Egy fekete macska megverne egy fehéret. Joey told me he was going to spend the afternoon Nagy balhé. painting the gym and that Bobby would be fixing something up on the roof. So, after I found the body and called the police, I went to Bobby's place, but he wasn't there. Why did he hide the information? How did they open the door of the... How did you open the door to his apartment? I think it was already open. What? Everything is so confusing. I'm sorry, Mr. Blacksad. Don't be. I'm here to figure it all out. Hát de... What's your relationship with Bobby Yale? He was like a son to Joey, and we were about to get married, so, you know. Okay, I think it's time to set things straight. Were you cheating them with Yale? Or the other way around? I knew you were cheating on Dunn with Yale. Or was it the other way around? No! How can you even think of something like that? Hát... How can you convince me otherwise? I found a picture at Yale's apartment. It's you and him on a roller coaster. Care to explain, Miss Purnell? I'm not white, Mr. Blacksad. What? 7 of my great-grandparents were white. The 8th was black. According to law, I'm a black citizen, even if my skin says the contrary. Do you know what that means when you're born in North Arlington, Alabama? Segregated schools and a worse education for colored children. We even have different water fountains, for God's sake. The separate but equal doctrine and all that. That crap. And all the lies. Hát de most egy fekete That's why I macskának moved panaszkodik, here. No one komolyan? knows what color my great-grandparents Ha were. nem vagyok elég fehér. I'm black too, and I don't hide it. Well, at least you're a man. In any case, what's that have to do with Bobby Yale? Ez nem volt He's my nephew, szexista, Mr. kicsit Black. semmi. Joe and I first started taking care of poor Bobby when my sister died. That was when he was almost 15. The 3 of us went on that trip to Luna Park. So this is where Joe Dunn comes in. Bobby was the only one who knew about me and Joey.
We were afraid that someone would use my past to ruin his career. Oh. It's not the first time I hear that story. I'm sorry I accused you so lightly. Don't worry, I understand. Your secret is safe about Sonya and the ring. Mondjuk már el neki, számítson rá, hogy új munkahelyet kell keresnie, ha már szegény. About Sonia Dunn and the ring. Well, I told her about you and Joe Dunn. I had no choice. And what did she say? I don't think she took it too well. But she might come to understand it. Maybe. But I'm not so sure you'll be able to keep my other secrets safe. Jaj, figyeljetek már, most lehet macskásozni. Macskásozzunk már. Megint a csajt lehet nézegetni? Vagy mi itt a... Mi a dolog? Mary smells like... Actually, the whole room smells like a pie fresh out of the oven. Ha. So I can't identify any other fragrances. Látom, hogy ott fotók vannak, miért nem enged rá közelíteni? Milyen genyó dolog már. TV and radio all in one. Where will these mad times lead us? Jeez. Komolyan. Alright. Tudja, hogy a csajra kell fókuszálni, nem? Nem. Biztos? Hát én megpróbálom. Igen, tudtam, hogy a csomagot kell keresni. Azt mondja, Femininity starts home. Aha. És mit kell kiszagolni? Hogy ég a tűz? Vagy... Hát... valami ötlet? Jaj, várjatok. De nem a tűz. Mi? Fresh out of the oven. The whole room smells like pie. What? Ez elég furcsa volt, de megnéztük. Na, a cherry pie-nak milyen jó a szaga. Igen. That cherry pie smells so good. I'm starting to get hungry. Ja, én meg így néztem, hogy mi van ott a falon. I pulled it out of the oven right before Éppen you most arrived. húztam ki. Where are my manners? I'm the worst hostess in the world. Aha, hostess, értem. Hát új munkát kell keresni, aztán már is hostess. Let me go get a knife from the kitchen. Mindjárt jön, azt leszúrja. And you must be thirsty. Let me see. OJ, coffee? Coffee. I'll take some coffee, thanks. Aj, nem kellett volna. Nem stimmel, valami nem stimmel szerintem se. She's wearing the same clothes in both pictures, so she's probably telling the truth. Figyelj oda, amikor hozza a kést, mert baj lesz. Feels good to stretch out now and then. Iha. Valami sunyiság van, mi? Vagy nincs? Vagy miért fade to black? Iha. Csajnak rángatózik a... mindene. Szerintetek meg van mérgezve a kaja, vagy... vagy itt mi lesz? By the way, I found out today Twitch doesn't actually delete
stuff that is permanently deleted. They just removed the link. Basically, if you use the API, all the content is still there. Someone reported it 2 years ago. They didn't act on it though. Oh yeah, I knew. I didn't know how it works, but I knew that it's still there. And like, I also heard it's like kind of on public servers, so yeah, it's good if you have something that you wouldn't want people to see, that it's never deleted. So if it's something embarrassing or anything, you know, it's great that they don't delete that ever. Because yeah, evett méri belőle? Nem, egyáltalán nem evett, és végignézte, hogy megeszi az egészet. What fish tastes like before women started? I wonder what fish tasted like before women started swimming. Wait a minute, I don't get that. Twitch is bound to get a big lawsuit any minute now. I mean, they are doing weird shit, yeah. Kérdezzem a legfontosabbat. Előbb még kiszagolom, hogy miért nem szagolta meg eddig a kaját, most nem azért. Now that there's almost no pie left, the scent has also disappeared. Ó. Ja, értem. Mit lehet érezni a csajon? Interesting. Now Mary smells like a huge dog. Mary, when are you going to stop lying? I know your nephew is here. I can smell him. What? No. I already told you I don't know where he is. Huh. I understand your motives. Look, I understand why you're protecting him, but it's in his best interest to end this hide and seek. You can search the whole house if you want. Go ahead. He's not here. Uh-huh. Wait a minute. She's not the one who smells like that. Hanem? What? Itt van valahol a csávó elbújva, mi? That's where Bobby Yale's scent is coming from. Huh. So, that's why you were sitting there. What? I don't know what you're talking about. Yes, you do. Az a baj, hogy profi boxoló a Could you csávó, step tehát, aside hogy... so I can check, please? Please go. Mary, for Christ's sake, put that knife down, would you? Leave or I'll... Nem hiszem, hogy összefeküdtek. You don't have to do this, Mary. I mean it. I don't want to hurt you. Leave her alone! Bobby! Oh shit. Oh shit. What? Mit nézzek? Mit kell nézni? Nem értem, hogy mit kell nézni. Aha.
Au. Oh shit. Mi történt? Bobby! Call an ambulance. Do as I say. Go on, call an ambulance. Do it now. In the face of a heart attack, there's two things you can't forget. One, stay calm. Ennek van szíve is. Two, one chest compression per second. A Stayin' Alive ritmusára ez az. One Mississippi. Two Mississippi. Three Mississippi. Four Mississippi. Five Mississippi. Six Mississippi. Bobby! Oh, Bobby! Nyomjál neki egy ninjutut. Bobby! Bobby! Thank you. I had lots of reasons to consider this a great day. Hát I ez had furcsa investigated a volt. suicide case. I had discovered that, in truth, we were dealing with a murder. I had found and Mayday. captured the prime suspect. And I had saved a life. Azt most mi lesz? Ja, lehet, hogy rájöttek, hogy beteg a gyerek, azt nem akarták, hogy And yet, boxoljon, vagy everything valami. in me screamed Nem tudom. that something was going wrong. 4 chest compression-től. Hát lehetséges, mert elég gyorsan, tehát hogy gyorsan történt, nem kellett nagyon várnia, hanem azonnal kompresszálta a macskacicó. Úgyhogy, ja... Hát nem tudom. Fura volt ez az egész. Promise me you won't take the law into your own hands. I'd like to think we're not just vigilantes. I want a gun! What the hell? Bang, bang, bang! A fair amount of violence, extortion, and casualty. Elaludt a váróba, vagy mi? Bang, bang, bang! Bang, bang, bang. You're dead meat, cat. That you, Smirnoff? You seem agitated. Nightmare? How long have I been sleeping? I just got here. Anyway, why don't you go home? In his current condition, Yale's not going anywhere. Besides, we'll take it from here. I can watch you yell. Thanks, I need a rest. Can we trust that guy? Who is that? Can we trust him? Nem. Ha már így I kérdezi... know how to pick my men, John. You? I'm not so sure. I asked you not to get involved, or at least give me a heads up. I saved someone's life. If I hadn't intervened, Bobby Yale could be dead. If you had warned me, Ú, de maybe we could have akadozik avoided szegény. a heart attack. Anyway, what's done is done. Done. Nagyon fura, hogy ezek a cutscene-ek ennyire akadoznak. Komolyan. Ez fontos volt, hogy 5-ször when lehúzzuk a jobb exactly kart. did you realize that he killed Dunn?
Az igen. Azt hittem egy slukra eszi a cigit. Out of sheer curiosity, I'm a cop after all. I'm not sure yet. To be honest, I'm not so sure Yale killed anyone. How about the motive? Any ideas? Don wanted to call his fight off. I know Dunn wanted to call the fight off after something Yale did, but I still don't know what. In any case, hopefully Yale will tell us more. Tényleg adtunk cigit a kecskének, ja. Would you let me ask him some questions when he wakes up? I know you will, with or without my permission, so I'd rather not feel betrayed. In exchange, drop by the station when you can. Your investigation could really help my men. Who, by the way, must be waiting for me to interrogate Mary Purnell. Boy, she was hard to pry from Yale's side. She's been through a lot in the past days. Ja, ugyanakkor tényleg annyit hazudott, mint a szemét. We're not just vigilantes. And as for you, go get some rest. God knows you need it. I will. I will. Thanks for the advice. Tell the nurses to look at that face of yours. You look like a film detective in his last scene. I'm afraid this film isn't over yet. For your sake, I hope you're wrong. You're in charge now, officer. Okay. I'll send you relief in 6 hours. Understood? Doctor. Who are... Oh, detective. Congratulations. Cheers, the dinosaurus. You fared pretty well against that kid. Better than most would have. Now, if you'll excuse me... Do I look like I fared well to you? Te vagy már dinoszaurusz. Valami nem csititémmel ezzel a csávóval. Tuti. Jesus Christ. Mennyire Dr. Palmer. Aha. És még mit lehet látni rajta? Nincs egy kés a kezében, vagy valami? We, as a society, simply don't trust reptiles. But that's not the real problem. The real problem is our extended belief that there's logic to that distrust, that it's natural and well-founded. Hát én sem hiszek neki, pedig én nem is ismerem a társadalmukat. How's Yale? Is he awake? Oh, yeah. Go check on him before he falls asleep again. Although, try not to bother him with too many questions. What's his current condition? It's too soon to tell. He did have a heart attack after all. Nem hiszek ennek a csávónak. De várjatok, akkor félreértettem, akkor ő már kifelé jött a betegszobából, tehát ha már ki akarta nyílni, akkor már megtette. Go vagy, away. nem tudom. I don't want to see you. The doctor told me to sleep. I rarely get to interrogate a suspect with his guard down in a place as quiet as this. Getting the chance to study his body language with no distractions is a rare gift. Azt mondja, hogy... His heart rate is increasing. It could mean that he's lying, but it could also just be pure, unadulterated rage. He's clenching his fist, a sign of contained anger. Igen, azt még mi? Mit látunk még? He's looking straight at me. If he couldn't hold my stare, I'd think he's lying. But that's not the case. Clenched fist, fast heart rate, fixed stare.
He feels some genuine rage towards me. I'm sorry you don't want to see me, but I saved your life, son. Maybe my aunt feels gratitude. I certainly don't. Luckily, I just got my medication. I'll be snoozing soon. All right, I'll just cut to the chase. Nincs már semmi? De van, atyaég. Attól félek, hogy megmérgezik, vagy valami izé van. Nem bízok abba Is he a lying, hüllőbe. or did his heart rate speed up out of rage? Ha? Is Hát he ezt már holding back láttuk. his rage? De hát... Rage. Hát ezt már elmondtad 8-szor. He can't look me in the eye. I'd say he's lying. Who killed Joe Dunn? What? Are you trying to confuse me? Joe hanged himself. Jaj, most mindig megvizsgáljuk, hogy van-e heart rate-je? Nem, most nem vizsgáljuk meg. Lehet csak loloz. Azaz. Farmolta Genshint. Meg akarta szerezni a legújabb waifut. Dunn was too short to hang himself with that rope. So, it's true? He was murdered. Most mindig le kell ellenőriznem, hogy van-e valami turpisság. Azt mondja... Wanted to call off the fight. I know Dunn threatened to call off the fight. Why? How do you know that? Why? I'm a detective. That was his anger talking. He never really meant it. That doesn't matter. Why was he so mad at you? What did you do? Nothing. Joe thought that I wasn't training hard enough. That I was going to lose. All right. Let's just say that I believe you. The murderer killed Dunn with a chest expander and planted evidence to make us believe it was suicide. Aha, But he also de erre left már enough clues rájöttünk. behind to make sure we found the true murder weapon. Then he put the chest expander box in your locker to frame you. Ezt is Do you know tudtuk már, anyone igen. that twisted and who also Öcsém, happens to mennyivel have a előrébb járunk, motive? nem gondoltam volna. I don't know. Frank Cassidy, Jake nem hiszem, hogy gyilkolt. A Sonja ott... Hát nem tudom. Nekem gyanús egyébként a lány, meg ő örökölt ugye mindent. What about Sonia Dunn? Sonia? I doubt it. She's odd, but she's his daughter. I've seen worse, believe me. Frank? What about Frank Zaroz Cassidy? már? Do you think he has a motive? Maybe. A few weeks ago, Joe took me to a boxing managers association meeting. Headed by Cassidy. Yeah. He was obsessed with making it illegal for boxers to fight without a manager. Or without an associated manager. Huh. Everyone seemed to go along with it until Joe spoke up. He said that would lower us to mob status. That Cassidy had founded the association just to make money by monopolizing the sport. That made others think twice. And Cassidy ended up empty-handed. Poor Cassidy. Desmond O'Leary. Nem akarom a Desmondot bemártani, de... Öcsém. Hát úgy néz... Az van, hogy a Jake a gorilla. És szerintem ő ártatlan. Jó, megkérdezzük Maybe it Jake-et. was... What am I Én saying? tudom, hogy nem ő volt. Jake could never pull off something like that. Nothing. Never mind. Jó, akkor mindenkit meg szabad Desmond kérdezni. O'Leary certainly seems twisted enough. Did he have anything against Dunn? I'm not sure if they knew each other. At least not in person.
About a month ago, Joe kicked one of O'Leary's men out of the gym. He was trying to give a business card to... Jacob's Giambi. Yeah, exactly. Did Jake tell you about that? Something like that. Hey, Black Pacan. I think I owe you an, Apology? You know, my father disappeared when I was 6, right after winning a fight. We never heard from him again. Do you know what that does to a kid? Who knows where I'd be if Joe Dunn hadn't been in my life, even when I lost my way and put a gun to his head years later. Mennyi sztorit He kapunk still most? took me under his wing and managed to steer me in the right Öcsém. direction. And now that he's gone, you're risking your life to find his murderer. Meidejei. Thanks. I'm just doing my job. Mondhattuk volna azt is, hogy I'm thank you, just de... doing... Tényleg elaludt. Jaj, remélem, hogy nem halik meg, hanem tényleg csak elaludt, és jó fejek amúgy. Good to see you, Puck, and I hope you're well. This game's so furry. Yeah, it's basically, yes. Peter, thanks for stopping by. We appreciate it. Take care of yourself, man. Nézzük csak. Megnyugodott a csávó, hogy jó fejek voltunk. Most megnézzük, hogy mekkora a lába ezek szerint, vagy nem tudom. Most döntsétek el, akkor mi? Ja. A Megnézzük, hand mekkora say a lot van. about what's going on inside a person. Istenem. Ja, képeket csinálok róla. Értitek? Hogy itt mit akar? A hand say a lot about De hát what's ezt going már on mondtad. inside a person. Ezt miért lehet kétszer megtalálni? Meghallgatjuk. Milyen melizma van? Jaj, elég kemény csávó. Irigykedek is. Is that eye movement normal? Várjatok csak, lehet, hogy... He seems restless. Should I tell someone? Yes. The number of cigarette butts is inversely proportional to my hours of sleep. Ah, damn. Jó van, behívjuk a reptilián orvost. Hát, ha jó fej. Vagy nem tudom, ki fog bejönni. Hát ez nem az orvos. See, there's no fever whatsoever. Huh. He must be having a nightmare. Are you sure? Wouldn't you have nightmares too after what he went through yesterday? I know I sure wouldn't sleep. I have nightmares myself, but those go way back. Oh, the What's in poor there, thing. Veria? Do you know what my nightmare is? It's that witch I have to work with. Oh, good thing she's got trauma surgery at 12:30, but I wish it were a little sooner, you know? És most neki fölül is vannak, meg... Szóval, hogy van az Anyway. anatómiája egy bocinak ilyenkor? Thank you for letting me know. And for bringing him in. You don't know how excited I am to be involved in a criminal case. It might not be important, but I need to take a look at his medical report. I need to get my hands on his test results. Most hol vannak a teszt rezultjai, azt mondjad, mert I need to get my hands on his test ezt már results. mondtad, igen. És azok nincs itt? Something's wrong with him. I need to find out what. Hát ezt már mondtuk. Fölvesszük ezt a kártyát, mert azért mégiscsak olyanok vagyunk, mint a Pokémon, hogy mindent megkeressük. Ezt a kártyát is fölvesszük, mert baromira érdekel minket. Szerintem megmérgezte azért.
Nem minden van anatómia szerint? Hát... Ja. Nézd már, még egy kártya. Azt mondja, weekly dance gym no call. Az a baj, hogy szerintem minél több időt elcseszünk itt, annál inkább meg fog halni szegény, mert beadtak neki valamit, de hát azért csak körbe telefonálunk, nem? Ha már itt vagyok. Duns Gym. Sheikh Ostiumbe speaking. Just the man I was looking for. Jake, it's Blackside. I just wanted to... I have work to do, John. Call you later. Ronald, get on that ring! Nehogy már leted. Nézd már. Ha lerakta, vaze. És ha Szonyát kértem volna, akkor is lerakta volna. Milyen emberek vannak. Meg volt a mai felháborodásom is, hogy milyen emberek vannak. Na, a weekly is nem veszi föl, csak hetente. Jó van. Akkor beülünk ebbe, azt végiggurulunk a folyosón. Még ez se lehet. Kiborító. Voice does doctor. Hello? Help. Machen Sie doktor? Wo? Ezek is cigiznek, értjük. Medical report, Robert. Jaj, megvan. Halljátok? Hát miért nem? Azaz, langsam spazieren, nix ugra-bugra. Hát nekem is ezt mondták. You're awake, handsome? Can I have a smoke? Azt hiszem az lesz, hogy... Na. Neki a lófej egy bók lenne, halljátok. Mire akarunk? Ja, nevére akarunk. De persze. Rina. Nem tudom. Valamelyik, attól nem tudom, mert már azt se hiszem el, hogy attól függ, hol van púpja, meg mennyi, de lehet, hogy nem is attól függ. Én itt már nem tudom eldönteni. Itt már mindenkinek máshol van púpja, mint kéne lenni. Az R-t először P-nek olvastad? Hát, megértem. Mit lehet még észrevenni? Jó napot! Hú, ilyen messzire ellátunk, komolyan? Figyeld már! Jaha, tényleg. Ja, hogy a cigit kifigyeljük. Értem, és még valami? Ez a bigyó. Mi ez? Cigi. I'll take a pack of Morleys, please. Honey, get me a pack of Morleys for Mr. Handsome. For Mr. Handsome. Direkt $1 adtunk, hogy vissza kelljen adjon, gondolom. Vagy nem. Azt hittem, az lesz a trükk, hogy amíg nem figyelnek oda, elolvassuk. Hát, Istenem. Na. Azt mondja... Yale's medical report is right there. Mind if I take a look? Akciós a cigi. No, I don't think so, handsome. Basszus. How about the date in exchange? What if you show me Yale's report and I buy you dinner? You're handsome, all right, but I'm not stupid. I won't be able to read Yale's medical report if she's around. Hát ez a teve nem elég tétova. Pata lenyomatot, azaz. Tétova teve pata. I won't be able to read Yale's medical report if she's ezt around. már eddig is mondtuk. És hajazás.
Jézus. Csak hajazás nincs. Valaki emlékszik még arra? Lánykot, emlékszel még arra? A klasszik jelenet. Csak hajazás nincs. Csak hajazás. Itt megy Jézus, vagy nem tudom ki ez. Oroszlán Jézus. Itt van Mária, vagy nem tudom. Én... Orosz Jézus. Da. Jerry Highfill. Long time no see. Blacksad, I didn't want to wake you. Jerry How's the Highfill. boy? Asleep. I hope he recovers in time for the fight. I got tickets. Although between you and me, he doesn't stand a chance. It'll be a fun bout, nonetheless. Not like this. God, this is boring. You want to smoke? You want to smoke? Don't smoke or drink. No vice for me. Smoking's dirty. Alcohol goes straight to your head. And women, they're all just mean. Oh, well, everyone man. except mine. Aha, persze. Minden nőköcsök, csak az enyém jó. Értjük. Ezt úgy hívják, hogy cognitive bias, nem? Azt mondja, hogy are the odds against Yale that bad? Are the odds against Yale that bad? The boy's talented, don't get me wrong. But stone is stone, you know? A kő azért az I bet kő, half my érted? Az pay, but kemény. you know, no vice for me. No vice at all. Are you sure about that? Not even one little vice? Nope. Between you and me, when someone gives in to vice, it's because something's missing. Something in their life just isn't right. Oh, I've got a good wife, a Uh-huh. good job, a good house, a good TV, and a good hobby. Sports. Well, watching them, that is. What Uh-huh. else do I need, eh? Oh, Black ez- said, vice is for losers. Man, I'm bored. Aha. You say you've got a good job, and yet you're bored. Aha. Well, it's just a figure of speech, really. I like my job. Is it boring? Yes, but I can entertain myself with a good fight or a football game. Well, watching them, that is. Well, I'm going back in. Hát nem lettünk okosabbak. Azt hittem, hogy tudunk segítséget szerezni. I won't be able to read Yale's Ezt medical már report mondtad. if she's around. Ah, bakker, most akkor mit csináljak? Valahogy el kell, hogy medical rekordoljuk a dolgokat. De hát ez egy kutya. Hát ez egy állat, nem ember. Telefonálni még mindig nem lehet. Hiába megyek be, itt már nem lesz semmi. Gugya. Azaz. I need to get my hands on his test results. Tudjuk. Mármint... Ó, várjál, mégis itt van valami. Hol van? Előbb zöld volt. Hoppá! Hoppá! Nézd már, cipőt találtunk. Most aztán még többet deduktolunk majd. Na jó, akkor ezt még kideduktoljuk, aztán azért fejezzük be lassan, csak... Jaj, megvan a shoes?
Megvan a shoes. Jól mondott Petra. No, the footprints don't match. If Yale killed Dunn, he did it without stepping in the paint, or in different shoes. Fölvett egy kisebb cipőt a nagyobb lábára, értem. Azt mondja, levágott a lábából egy darabot. Nem mintha festékes lenne, így van. De egyébként jó próbálkozás volt. A nurse majd elmegy surgeryzni. Jó. It seems like the Doe nurse will be assisting Dr. Talbot during his 12:30 surgery. In Arena. 4 hours. Could I get them to operate any sooner? Aha, hát... Jó. És alacsonyabb lett, azaz. Tulajdonképpen megváltoztatta az egész testét, aztán vissza. Halló? Hát... Ki se tudok menni. Akkor így most hogy fogom elérni, hogy hamarabb operáljanak? Hoppá! Ezek a elcseszett kamera szögek, vagy hogy mondják ezt magyarul? A viewing angle. Borzasztó. Istenem. Bocsánat. Azt nézem, hogy mivel lehet még itt manipulálózni, de szerintem semmivel. Vagy hozzá I lehet won't be able to szólni. read Yale's medical report if she's around. Kamera nézet. Ez valami szekta kórház, nem? Nem, itt minden kórház ilyen. Nem tudom. Ja, hogy annyi szent kép van. Ja, ott van a... Izé is. Ó, nézd már! Izé... majmok bolygója. Majmok bolygója, majmok. Ha! Tényleg érdekes, majmot még nem is láttunk. Csak, ja mondjuk a gorillát, de én csimpánzra gondolok. Apes together strong. Addig nyomkodni a gombokat, amíg be nem mennek a nővérek, megnézni, hogy mi van. Meg tudom nyomkodni a gombokat? Nem engedd már nyomkodni. Itt a probléma. Én nyomkodnám, de Something's wrong semmi. with him. I need to find out what. Itt már nyomni se lehet. Milyen hely ez? Ide se jövök többet. Így van. Se a szekrénybe. De egyébként tényleg mit lehet csinálni? Telefonálni se tudok. Mi? Most így tudok? Most tudok telefonálni. Jézusom, most miért tudok? Oké. Felhívjuk a traumát. Hello, trauma, te vagy az? Múljál már el. Mert már zavarsz. Trauma? Sherry speaking. Get Dr. Gregor Talbot, please. Yes, 1 minute. No, actually, Dr. Talbot won't be in until 12:30 according to my registry. Can I ask who's calling, please? Shit. Jaj, most meg eljátszuk, hogy... Ja. Sherry, this is Dr. Talbot. We have to reschedule the 12:30 procedure.
I want everyone in the operating room in 5 minutes. If anyone gives you any grief, tell them it's a matter of life or death. Understood? Meg se várta választ. A matter of life and death, a matter of life and death. You gotta be kidding me. Ez egy csacsi, vaze. Nem is ló. Egy szamár. Dokinak adta ki magát, így van. Jaj, de ne menj vissza! Gyorsan! Ez az irányítás fantasztikus, ez a játék! Nagyon jó eddig. Jaj, most a ül ott. Kövessem. Várjál már. All right, now. How do I put this? I need something that you... Oh. Only if you guess why I'm giving it to you. You wanna help criminal investigation? You want to help me solve a criminal investigation. Well, aren't you smart? But be quick about it. You hear me, huh? If that witch comes back. Ha visszajön az a vibanc. Na hát olvassuk el akkor gyorsan. Blackout following cardiac resuscitation. Nem tudom, ezek... What does it say here? Ah, you know doctors. The top handwriting is mine. Let's see. Extra systole and dehydration caused by panic attack. Extra what? You know, arrhythmia, like skipped heartbeats. Ja, szívritmuszavara volt csak. What about hát this az here? lófa. It's a good thing I know that Mr. Yale is in semmi. Dr. Ferguson's hands. Otherwise, I'd be worried. Hey, no means no, miss. You really don't know who I am, do you? Miss, I've got orders. And the fact is, those orders say that... There you are, Miss Dunn. Huh? Tell him, Black Sad. I can't get through that thick skull of his. You see, Highfill, She's my wife, she's my assistant. Zseniális. she's the owner of Yale's gym. A woman? Whether the kid recovers or not depends entirely on her. Between you and me, and all due respect, miss, but aren't we taking this woman's liberation a little too far? Jesus fucking All Christ. right, let her in, but she's your responsibility. Komolyan. Thanks Azt for kellett volna convincing the mondani, cop. hogy bármi mást. You hired me to find Yale. I wanted you to see him with your own eyes. I see. Anyway, you did your job. I'll send you a check the day after the fight. You can leave now. Nem lesz ez ilyen egyszerű. Nem, ójaj. Ójaj. No. She's gonna do something stupid. Stupid. Sonia, don't. He killed my father. You said so yourself. Nem. No, I told you I wasn't sure. He almost killed you in that floozy's apartment. How could he not be guilty? Floozy. Most miért az a... Na mindegy. Fucking hell. Nem már! Most Why did you komolyan! say that? De hát ennyi idő alatt el se tudom olvasni, 4 lehetőség volt. Jaj, visszakapjuk. Hát akkor még 3-szor lelövetjük. He killed my father. You said so yourself. Baszd meg. No, I told you I wasn't sure. He almost killed you in that floozy's apartment. How could Melyik a he jó not be válasz? guilty? Your father wouldn't want you to do this. He was a just man, and this is not justice. Shut up. None of that matters. How could he Akkor not az be Y-t guilty? kell nyomni. That gun is empty. Since nothing else is working, it's time to bluff it. You know I emptied that gun when I found it in the safe. Oh Jesus No, fucking no, Christ. No. Why did you say that?
Sonia, don't. Hát ez kicsit megöli a flow-t, hogy így mindent kipróbálhatsz. És addig nem megy tovább. No, I told you I wasn't sure. He almost killed you in that floozy's apartment. Már hallottuk a flúzit, igen. You can't take justice into your own hands. Believe me, it will haunt you as long as you live. Shut up! None of that matters. How can he not be guilty? Legalább egyet lőtt, ja. Your father wouldn't want you to do this. He was a just Ezt man. már and this is mondtuk. not justice. Ez már nem jött be. Ó, de bejött. Na hát... It's okay. Hát teljesen izgult már, hogy... Teljesen izgult már a pisztolytól már. Uncle Tim! Sweetie, Uncle Tim. I came back from Los Angeles as soon as I could. De miért akadozik ilyenkor? I told you not to rush back. Come on now, honey. Basszus. Aren't you going to introduce me to your friend? No, this is John Blacksad, the detective who found Bobby. Oh, so this is strictly professional. I thought you had some good news for your uncle. No, Uncle Tim, don't be silly. Don't be silly. Look at you. Smart, educated, as dazzling as the brightest of stars. Every single man in this city should be at your feet. Come on, we'd better let him rest. Szóval nem is volt szívrohama, csak szívritmus zavara. Nehogy már ott hagyd a pisztolyt. Az-e? I see. Let's say you're right and Bobby Yale is innocent. Who should we focus on now? We? Well, your father turned down my money, but he made me promise one thing, that I'd take care of you if anything happened to him. But I can... I know you're perfectly capable of managing that gym on your own, but we don't even know if he'll be ready to fight Stone. Besides, someone seems really invested in stopping that fight, and someone has to pay Mr. Blacksad to get to the bottom. Igen, ez volt a passzív-agresszív néni. Talk some sense into her. Your uncle is right. Your father wouldn't have wanted you to go through this alone. See? Listen to the detective. All right. Thank you, Uncle. Thank you so much. All right, stop crying or you'll ruin your makeup, honey. Now fix yourself up and I'll buy you some breakfast. Wait, my purse. I'll get it. It must be... Blacksad, wait a minute. Nehogy visszaengedd. I think she needs some time alone, just like you and me. Listen, boy, do whatever it takes to find Joe's murder. Whatever it takes. If things get messy, don't worry. I'll clean them up. Deal? Sure. I'll do my best. Thank you. I trust you to get that ball to the end zone. Most megígértük, hogy... Are you telling stories about the great iron arm Nem tudom, mit again? ígértünk meg. Mindenkinek megígérünk Of valamit. course. The Milestones quarterback. Tim Iron Arm Thorpe. It's a good thing folks usually recognize me sooner. Blacksad, you coming to breakfast? I'd love to, but I have to go ask for a favor. Na, itt megállunk. Oroszlán bácsi valami híres celeb volt, sportceleb. New deduction, nem baj, megtartjuk legközelebbre, jó? Egyébként alakul a sztori egészen jól. Mit ígértem meg a kerekes? Hát, hogy bármit megteszek, azt The hiszem investigation valamiért. required that I ask Jake for a small favor. Or demand it, if worst came to worst. Az a baj, hogy... Na jó.
Nem baj. Szerintem itt jók vagyunk. Ott a maci. Aha. De ezt a medvét még nem ismerjük. Nem is hasonlít arra, aki... Szóval... Akit medvének nézett Petra. Fölmegyek ide, mert itt akkor lesz egy mentés. Jól van. Biztosra megyünk. Jó, a medve kedve. Hát nagyon reméljük, mert tudjátok, hogy miért nem lehet a medvével sokáig beszélgetni? Mert folyton félbeszakít. Na, hát... azt hiszem, hogy akkor részemről ennyi volt. Egyébként jó, rendben van ez. Vannak problémák, nem annyira polished, mint például egy LA Noir, de hogy a maga nemében nem rossz ez. Figyúzzatok, hát innen folytatjuk legközelebb.